Haumann Péter színművészre teltház várt az Albert Falvi Közösségi Házban november 14-én este. Az ingyenes előadás már az Albert Falvi Napok rendezvénysorozat része volt. A Szókratész védőbeszéde a színész számára egy különösen fontos darab. 47 évvel ezelőtt adta elő először az egyórás monológot, azóta folyamatosan hallhatja a közönség az ő előadásában. Ez körülbelül 600-700 előadás, de az is lehet, hogy több, nem követtem igazán. Egy időben nagyon sűrűn, aztán egyre kevésbé. Ugyan a Katona József Színházban minden héten ment szinte, de legalább háromszor egy hónapban. Nem tudnám pontosan megmondani, sokszor játszottam. Ki tudták mondani azt, hogy semmi sem egyenes? Na ez nagyon érdekes, mert olyan feszültségeket teremtettek azzal, hogy az oszloprenden tágítottak vagy szűkítettek, hogy a fölfelé történő oszlopokon tudtak alig észrevehetően csalni. Haumann Péter egy kis előadással is megörvendeztette a közönséget, amelynek keretében beszélt a mű keletkezéséről, történetéről, és arról, hogy a mű gondolatai mennyire aktuálisak azóta is. Elképesztő az, hogy közel 2400 év alatt nem sokat fogadott meg ezekből a gondolatokból az emberiség. Szinte olyan mondatok hangzanak el közel 2400 évvel ezelőtt, amik tökéletesen illenek mai állapotokra és gondolkodásokra. Az Albert Falvi napokon idén is gazdag kínálattal várták a kultúra iránt érdeklődőket a közösségi házba. Megnyitottuk Szeredi Ambrus Noémi textilművésznek a kiállítását, amely egészen december 4-ig látható. Muzsikált nálunk az Albert Falván élő Ludmány család. Zsolti bácsi konyhájában elfogyasztottuk az utolsó vacsorát, és a tagok izgatottan várják a decemberben megjelenő receptkönyvet. Valamint a gyerekeknek is egy különleges előadással kedveskedtünk, hiszen Csernik Szende székely lábbábos előadását élvezhették, majd Albert naphoz kapcsolódóan ugye Albert Falván Albert bált szervezünk, zenés táncos mulatságon vehettek részt az érdeklődők, és ezt a kis fesztivált egy igazi rémkomédiával zártuk le, a Pandora szelencéjével, aminek a főszereplője Anders Kati volt.